Az IM Mineral Energy Drink italpor ajánlott bekeverési aránya 40 g italpor fél liter vízhez. Ez egy tasakot, illetve 2 adagoló kanálnyi italport jelent. Ezt kicsit túl is lehet lépni, hogyha 7 decis kulacsot használsz, akkor akár 2 tasak is bekeverhető, míg ekkor is hipotóniás oldathoz jutsz, amely villámgyorsan szívódik fel a szervezetedbe, és hosszan, kiegyensúlyozottan szolgáltatja izmaid számára az energiát, de megfelelő mennyiségben tartalmazza az ionokat, amelyeket szintén pótolni szükséges. A hipotónia azt jelenti, hogy a vérplazma ozmolalitásánál, koncentrációnál alacsonyabb koncentráció oldatot hozunk létre, ez garantálja a gyors felszívódást, a gyors szervezetbe jutást. További információért látogass el honlapunkra a www.i-am.hu weboldalra, ahol nem csak erről a termékekről, hanem további termékeinkről is információkat találsz, illetve elmagyarázzuk a hipertónia, hipotónia, izotónia jelentését és jelentőségét a sportban, a sportfrissítés során.